Sziasztok gyerekek! Ma felolvasom nektek ezt a gyönyörű könyvet, aminek a címe Eddie Otter, a kíváncsi vidra, puzzle könyv, 5 kirakóval, 2 részben fogom felolvasni. Puzzle könyv. Edith meglátogatja a barátja, Nyuszi Panka. Egész nap együtt játszanak, és remekül szórakoznak. Nézegessünk, olvassunk, játszunk. 5 élénk színű kirakóval, kisgyermekek számára. Minden puzzle 6 darabból áll. A kirakózás jó szórakozás, és fejleszti a kézügyességet. El is kezdem. Remélem nagyon fog nektek tetszeni. Micsoda szép nyári nap! Eddie, a vidra, almát szed Vidra papával a kertben. A kis vidra éppen legjobb barátjára, Nyuszi Pankára vár. Ezt a napot játékkal szeretnék eltölteni. Már jön is a nyuszi lány. Integetve siet Eddiehez. A vidra megmutatja Nyuszi Pankának a piros almákat. Panka szívesen enne egyet, Vidra papa megmos nekik 2 gyümölcsöt a közeli csapnál. Nyuszi Panka és Eddie beleharapnak az almába. Nyámi, milyen finom! Kiveszem a puzzle darabokat, mert itt alatta van egy kérdés. Kérdés, kire vár Eddie a kertben? Na, mit gondoltok, kire vár? A legjobb barátjára, Nyuszi Pankára. Nagyon ügyesek vagytok. Visszarakom a puzzle darabokat, hogy ne vesszenek el. Eddie és Nyuszi Panka kuckót szeretnének építeni. Beszaladnak a házba. Kamrában Eddie talál egy régi kartondobozt. Vidra mama egy olló segítségével vág egy ablakot az oldalára. Ezután a kis vidra bevisz egy párnát a dobozba, egy könyvet, egy zseblámpát és a plüss teknősét is magával viszi. Kip-kop, kopog be Nyuszi Panka, és ő is bemászik Eddie mellé a kuckóba. Kicsit szűkös, de még így is nagyon kényelmes a kis búvóhely. Itt is kiveszem a puzzle-öket, és nézzük, mi a kérdés. Miből készít kuckót Eddie és Nyuszi Panka? Emlékeztek még rá? Segítsek egy kicsit? Egy régi kartondobozból. Nagyon ügyesek vagytok. Visszarakom itt is a puzzle-t, mert hamar elvesznek.
Van kedvetek a medencében fürdeni? Kérdezi Vidra mama. Természetesen, kiáltja Nyusziponka és Edi. Vidra mama felpumpálja a medencét, és a slag segítségével feltölti vízzel. Edi magával hozza a játékhajóját, a gumikacsáját és egy labdát. Amint a medence megtelik vízzel, Edi és Nyusziponka felveszi a fürdőruhájukat. A kis Vidra és a Nyuszilány ugrálnak a vízben. Hú-hú, mindenfelé spriccel a víz. Itt is kiveszem a puzzle darabokat, mert ez alatt is lesz egy kérdés. És biztos vagyok benne, hogy tudjátok a jó megoldást. Mit visz magával Edi a medencébe? Emlékeztek még rá? Hát persze. A játékhajót, a gumikacsát és a labdát. Nagyon ügyesek vagytok. Visszarakom itt is a puzzle darabokat. Ha érdekel, tarts velem a második résznél is. Remélem találkozunk. Sziasztok!